3 és 3-as lassító. Jobb 3 és 3-as lassító. Ez az. 200. Jön a hidas, bal 3 és jobb 3. 200 vége, jobb 3 és bal 3. Hidas. Picit, hogy ne tőre mindkét oldal. Ne vedd el. Ne vedd el. 100. Bal 2, 300 föl. Bal 2, 300 föl. Púpon, féktáv és 3-as lassító. Púpon, féktáv és 3-as lassító. Púpon. Még mész, most! Jó, megvan, ez az, 50, nem baj, 50, sima jobb és sima bal, átvág, sima jobb és sima bal, sima bal és jobb 3, sima bal és jobb 3, egyből bal 4 gumi, jobb 3, és bal 4 gumi, itt a bal 4, és jobb 33 gumi, elfér, jobb 33, visz egyet, jobb 33 gumi, és 20 és 3-as lassító. 3-as lassító. Most nincs, akkor sima bal. 30, bal 2 és 50. Bal 2 és 50, jobb 33 gumi. Jobb 33 gumi, és bal 2 szigorú. Jobb 33 gumi, és bal 2 szigorú. Bal 2 szigorú. Majd a pulpon bal 2 szűk. Itt a bal 2 szigorú. Ott a bal 2 szűk a pulpon. Sima jobb és egyből bal 3 tőle. Megérő? Bal 3 tőle, sima jobb, egyből 3-as lassító. 3-as lassítóra figyelj, és sima jobb, majd 100. Ez az, jó, megyünk, itt a sima jobb 100, jobb 2 és bal 2. Jobb 2 és bal 2, majd 50 és 3-as lassító. Jobb 2, bal 2, 53-as lassító. Bal 2, 53-as lassító, 50, bal 4 csúszik, gumis. Itt a lassítóra figyelj, megtiszteled. Majd 50, bal 4 csúszik, gumis. Bal 4, gumis, csúszik, 50. Nem kell a kézi. Miért nem? Jó, most sima bal és 50, sima bal. Jobb 5. Ne fékezz meg annyira.